A Folkultúr projekt kapcsán mi a kultúrák együttélésére tettük a hangsúlyt. U ovom Folkultur programu smo dali značaj saradnji između dva naroda. Ebben a térségben, a Vajdaságban és a Délalföldön az elmúlt évszázadokban kultúrák és nemzetek éltek egymás mellett. U ovoj regiji u proteklih nekoliko stoljeća su živele razne nacije. Szerbek, magyarok, románok, zsidók, cigányok, svábok, és tudomásul kell vennünk, hogy ez a térség akkor lesz sikeres, hogyha újra felfedezzük ezt a fajta párbeszédet egymás között. Moramo zaključiti da moramo ponovo prepoznati svoje vrednosti i samo tako možemo nastaviti u stvari postojanje na ovim prostorima. Ez a kapcsolat fel fog értékelődni azzal, hogyha Szerbia belép az Európai Unióban. Ovo će doći do značaja, do istaknutog značaja ako Srbija stupi u Uniju. És a helyi magyar kisebbség és a Magyarországon lévő szerb kisebbség ezt a kapcsolatot tovább erősíti egymással. A Folkultúr projekt több mint 200 000 eurós projekt volt. Folkultúr projekat je bio više od 200.000 evra. És nagyon remélem, hogy a következő évben, években további projektek fogják követni. I nadamo se da će u sljedećem periodu biti još ovakvih projekata.